Andi, téged úgy nem fognak szeretni a nézők. Tanulják meg! Nem csinálunk úgy dolgot, hogy nem tudom, ha valamihez nem értek, akkor ezt megkérdezem. Ez egy tanulságos rész volt arról, hogy nem nyúlunk olyan dologhoz, amihez nem értünk. De én csak kiöntöttem. Igen, és elpazaroltál egy csomó olyan anyagot, amivel én 50 részen keresztül szenvedtem. Elég nem is direkt. Ja, Isten, gyerekek. Azért Szercsi van? Nem, most mérges vagyok rád. És most nem megjátszom, most tényleg mérges vagyok rád. Andi. És ha küldök egy szívet? Lesz a szívedet. Engem most te nem fogsz semmivel se kiengesztelni. A Doreós csokit. Na jó, ezt megbeszéljük. Ennyi az Oreo csoki mindent megold.